Társak, kísérők, nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket, és mivel a Hunting Ijászbaráti Társaság, valamint a Kinizsi Közhasznú Ijász Egyesület utolsó rendezvénye ilyen népes táborban, ez az idei november 9-i verseny. Itt szeretném elmondani nektek, hogy ez a soron kívüli kis ajándékosztás, és örülök, hogy ilyen nagyon szép számmal részt vesztek rajta, bár nem mindenkinek hoztam ajándékot, de nagyon-nagyon nagy köszönetet szeretnék azoknak az embereknek nyilvánítani, akik részt vettek az idei összes szigligeti ijászverseny szervezésében, valamint azokon a bemutatókon és egyre nevesebb bemutatókon, történelmi ijászbemutatókon, amik különböző településeken, lásd Sümegen és Szigligeten is történtek, valamint az idejében eljutottunk jó páron, ha jól emlékszem, 9-szer a magyarországi Lombó találkozóra Visegrád mellé, és úgy gondolom, hogy a szponzoroknak nem csak az a feladata, hogy pénzzel támogassa azokat az embereket, akik úgy állnak a lelkesedésükkel, a munkájukkal és a tudásukkal az ijászat népszerűsítéséhez, hanem igenis köszönetet kell nyilvánítanunk a következőknek. Először is szólítanám Vas Viktorné Zsuzsát, aki szíveskedjen tőlem egy emléklapot átvenni, ami arról szól, hogy a Hunting Ijászbaráti Társaság Vas Viktorné részére kiállította 1000 emléklapot. Igazolja, hogy 2014 évben magas szintű munkájával és tehetségével segítette a Hunting Ijászbaráti Társaság tevékenységét. Zsuzsám! Kénytelen leszek rászokni a piára. Nagyon helyes. Köszönöm. Van egy oszlopos, nagyon régi ijásztársunk, akit nem látom a mai nap, de majd a Viktor elintézi azt, hogy Szabó Dénesnek is köszönetet nyilvánítsunk. Dénes, itt vagy? Nincs. Aki ott volt velem és végigküzdötte a pályát, és építkezett, és bemutatózott, és angol lombóval rendelkező öreg, nagyon barátom, Talabér Tibi bácsi! Gyere Tibi bácsi, gyere! Gyere, fokonol, hogy tudod, mi kell? Gyere Tibi bácsi, hallottad, hogy előtte miért kapod ezt a valamit? Vagy el voltál foglalva a gulyásoddal? Gyere. Gyere Tibi bácsi, köszönöm az idei munkádat, bemutatókat, ijász bemutatót, versenyszervezést, és általunk egy ijásznak kikiáltott merlót tudtunk itt prezentálni. Én akkor már megyek is haza. Én végeztem. Aztán ki van az ijászpályán egy fiatal ijásztársunk, mármint nem korba fiatal, hanem ijászként. Ő nem más, mint Hegedűs Robi. Robi, nem vagy itt, ugye? De majd jelentkezel. Sajnos nem hozta el, mert munkája úgy adta, hogy az Ódor Pisti nem tud itt közöttünk lenni, sajnos a mai nap, de majd el fogom juttatni neki. Nem utolsó sorban nagyon nagy köszönet a célokért, a bemutatóért, a szervezésért, hogy ott tudtak lenni azok a fiúk, akik akár bemutatót, akár ijászversenyt szerveztek a Szigligeti várba velem, és neki köszönhetek egy csomó dolgot még, ő pedig nem más, mint Vas Viktor. Viktorom, köszönöm! És egy merlót fogadják, köszi! Sajnos Máté, akit az apukája nem hozott el, szintén ő nem bort, és egy emléklapot kap, ő az apukája miatt nem tudott eljönni, holott kedve lett volna. Aztán szintén egy ijásztársam, aki most érdekes módon második helyezett lett, először életében az ijász találkozó, bocsánat, a Lombó találkozón, ő pedig nem más, mint Brassai Balázs. Itt van valahol Balázs! Itt vagyok. Bakker, nem voltál kinevezve? Balázsok, nagyon-nagyon köszönöm az idei munkádat. De azt tudjátok, hogy mi ezt a fiúkkal úgy beszéltük meg, hogy azért vettünk, vagy kapnak egyforma bort, hogy amikor ezt majd megbontjuk együtt december 28-án, akkor ne keveredjen bennünk a sok minden. Aztán egy nagyon-nagyon, nem tudom hol van, cimborámat, barátomat, ijásztársamat keresem, aki Antal Nándor, és ott volt velünk, ahol lehetett, és ott kilódott, meg vitte a
hátára dolgokat, meg cipelte a nem tudom kit, meg a részek főnökét, meg ilyesmit. Ő nem más, mint Antonári, gyere Nándi! Köszönöm az idei vizsgálat! Köszönöm! Együtt isszuk meg, úgy legyen! Köszönöm Nándi! Aki ott volt velünk, és nekem újdonság, és nagyon-nagyon örülök, hogy be tudtuk ide vonzani nem csak a Keszthely és Zalai és környékbeli íjászokat, de eljött velünk építkezni, bemutatózni, és angol íjász találkozóra is. Ő pedig nem más, mint Vági Robi! Vági Robert! Gyere Robi! Köszönöm Robi, hogy kitartasz mellettünk, bírod a hülyeségeinket, meg ilyesmit, és ne menj el úgy, hogy ezt a bort ne ígyuk meg majd egyszer közösen. Köszönöm Robi! Akit elfelejtettem volna, elnézést kérek tőle, de úgy gondolom, hogy ez a 9 ember a munkáját, a tudását letette az íjászatban már az idejében, meg még jóval előtte is, és ez így legyen. Hölgyek és urak, nagyon köszönöm a figyelmet, és sajnos aki kimaradt belőle, az nálam reklamáljon, de én úgy gondolom, hogy megérdemlitek, ez nem szponzori, hanem baráti gesztus, úgy gondolom a cégünk, az íjász csapatunk részéről. Igenis köszönöm a figyelmet, nektek jó íjászkodás, balesetmentes, mindenfélét, és sok jó pontot. Sziasztok, jó íjászkodást! Köszönjük Zolinak a megtiszteltetést, és akkor annyit biztonságról csak, hogy kérlek vigyázzatok egymásra és a csapattársaitokra. Jó, 5.
láttátok, hogy bőveszítetlen turkát nevetett, akkor kibukkannak a sűrűben, és akkor mikor elmegyünk oda, még 15 olvasig a nagy korzással mellett, akkor milyen látni egy ilyenet, aztán lehetne kamerázni, meg minden, utána gyorsan átöltözni, aztán megint vissza. Megkérem a Bencét. Erre hányat kell, vagy hol van? Volt csak 3 fő. Integes huba. Úgy, mint a Kabát is megvéd. Oké. Általában csak akkor nem, hogyha ilyen tuskon van, mint az előző. Előző jobb lett. Az észak-illegán maradt otthon. Nem mintha hogy összetöbötlen mikor. Főleg, hogy vezetéshez van. Mit szoktál? Hányat lövünk a hátsóra? Kettőt? Látni szeretném, hogy mit kell. Nem láttunk az előbbi. Ezen meg van minden. Jöhetnek ki? Ötösöm. Képet hol lőttél már? Nagyon jó. Ja.
rántottam, tehát elmentünk kicsit balra. Hölgyék csak! Döglött, hogy nem tartani ki. Akkor nincs túl teszed. Akkor nekem is külön szerint. Én világállam, hogy ott lehet, hogy nyilván. Még kimutatod a jósítványt, Legfeljebb az bejelentem YouTube-on, és azt mondom, hogy magánjogsértés is ezen. Már akarnak a beszélni, őszik, és nem úgy teszek. nem öcsém. Anyukám, nem? Nem öcsém, anyukám. Igaz az igazság, hogy a másik máma fizesse le. Tessék. Mondjad még, mondd neki még. Most még egy. Most még egyszer. Látod? Ez már ez. Munkhelyben jobbakat kapok ki, ne izgulják. Eddig az összes pincér megkörnyékezett, az egyik kerítőt játszott. De jó volt a vonalat. Egy picit alacsony.
spirálra, nem tudom mi az a génmanipulált. Az a génmanipulált a párban. Na megint olyan. Én pillankodom. Tehát a vidra. Az egy bárány. Jó, bárány. És akkor vidra vagy bárány? Bárány. Hát elcsúszott az. Hát azt eltalálom. Te nem, mit előtted ki a szemét? Láb. Au! Tód vagy mi az Isten az? Az mennyi? Vidra. Ja, menj. Mennyi? Vidra vagy vidra? A hidra. Volt olyan, amikor Kamizsán a gyerek, itt volt a gyerekkaró, itt volt a gyerekkaró, cél, meg itt. Mondom, és akkor mondom, hogy Van. Oda szoktam menni néha a kikönyörülés tanártól, hogy hadd menjünk be. Pedig most is dolgot csináltak, hogy csak ugyanez le. Csak. Ja, Az nem a mi veszünk? Kettős árvek? Ti jöttök lányok? Nem lányok. Gyertek lányok. De Azt hiszem a lányoknak a beszélni előttem. Na itt nem tudok figyelni, a másra This is the best ever. más nincs. Abba piros, Abban mi van? fehér, Piros, zöld, fehér, zöld? Ez 10-es. Ja, 10-es. Aha. Akkor vedd ki. Jó van. Csak nehogy átölöd, oké. Következő. Alkos. Jelölt sárga-zöld. Ez? Az nem. Nem, ez például. Ez, oké. Egy 5-ös. Here's video. By a seashore at the end of day, gazes the horizon where the sea winds in his face. 10%
tossed island, seasons all the same. Anchorage and painted and a ship without a name. Sea without a shore for the banished one unheard. He lightens the beacon light at the end of world, showing the way, lighting hope in their hearts. The ones in their travels homeward from afar. This is for long forgotten, light at the end of the world. Horizon crying, the tears you left behind long ago. Trust is flying, making him daydream. The time before he became one of the world's asleep. Princess in the tower, children in the fields. Life gave him it all, and not another universe. Oh, now his love's a memory, a ghost in the fog. He sets the sails one last time, saying farewell to the world. Anchor to